anyukákat, a nagymamákat, a nőket. Mert ez az ősnapjuk, a ma is már, meg a holnap is, mert hiszen mindenki ilyenkor köszönti őket virággal, ajándékkal, néhány köszöntős szóval. De azoknak a nőknek, akik már anyák is, azoknak egyetlen színes virágcsokor sem ér többet, mint gyermeki köszöntésre. Egy kis dadogó versike, egy kis szeplőbotló tánc, vagy egyszerűen csak azzal, hogy elénk áll és azt mondja, hogy anyukám vagy mamikám szeretlek. Hiszen nekünk ők a legfontosabbak, ők értük élünk, és egy kicsit a nők napja, meg az anyák napja is, nekünk anyáknak inkább az is gyermeknap. De engedjék meg, hogy ezen a napon egy kicsit hadd törődjenek önökkel, egy kicsit hadd kényeztessék önöket, és én pedig azt kívánom, hogy mi nők legyünk mindig vidámak, egészségesek, legyünk tele szeretettel, békével, és ezt tudjuk a családjainkba is árasztani. És hogy ne csak az arcunk mosolyogjon mindig, hanem a szívünk is. Köszönöm szépen, és most pedig kezdjük a kis műsorunkat egy kis köszöntő verssel, Zsuzsika, gyere ide, mondd el a versedet. Napján kívánok szépen, jót és drága dolgot. Azt kívánom mindennek legyen nagyon-nagyon boldog. Ajándékom a nők napján, anyukának mi lehetne, szívül mondom, és kívánom legyen mindig vidám A zaraz benézőre, Sászizsinak, Szapa jega szata, szatú dézi, szata takma kulka háta. Najvišoga dnevna Sinjova tornada, dođi brali, dite, mamu, sestri, tatu, вітаємо, вітаємо, і щиро вам бажаємо. Бога щастя, щоб вас сили, щоб вас завжди любили. No a teraz dorozumiem mamy, babusi, вас уже повітали дівочка, одна із хлопців, і я хочу вас повітати і побажати вам всього найкращого здоров'я, міцного здоров'я, щастя, любові. Зараз діти будуть вас вітати цим концертом, вони ще подарунки купляти не можуть, але я думаю, що ви радієте тим, коли ваші діти вас обнімуть, вам вірші розказують. Я вам бажаю, щоб ви завжди були красивими, здоровими, і щоб ви в їхніх очах побачили своє їхнє щасливе майбутнє. А зараз подивіться наш перший станочок, гуцульський станок. Український станочок, опарами стали. Опару послухали, щоб ви elveszítették a párjukat. Nem, várjanak. Annál jöjjön.
Erről beszéltem, ezt tudom ajánlani neked. Alina is csinálja valami részét? Mama, let's try. Chiama tutti i video. Chiami da uno comando. Most pedig szépen énekelünk még egy éneket, amíg az Isten áldását kérjük anyukánkra, szépen hangosan. Zsófika, gyere anyukádnak, köszönjük fel, hogy gyere ide. Hallottak már anyukám? Most tudtam meg éppen. Nőnap van, mint eddig is, volt már minden évben. Ma én moromfelúszok, elmegyek a boltba, és neked kötök a mezen, virágot csokorba. Nem olyan nagy munka ez, ha már készen lennék, ne én olyan jól leszek, mint még soha ez. Most beberítjem a szal. Nie? Teraz mama Maja plakati, a nie ty. Spiewają karaty wierszy, a nie ty duże harmonijne.
Addig most Eszter, egy bátor lány, rögtön elmondja nekünk. Édes kedves anyukám, engem és figyelj rám, fogd először a kezem, hiszen soha el nem engedem. Anyák napján, jó anyák, téged köszönt, kicsi szám. Kéknek a legtulipán, legyél boldog anyukám. Mindenki egy kicsit meg van hatolva. Ezek a gyerekek olyan ügyesek, ezek otthon mindent szoktak segíteni. Ki szokott otthon segíteni? Nyújtsa fel a kezét. Portőrögetni, hát vasalni még nem tudnak, de már tudnak, ugye mit tudtok még? Én tudok takarítani. Takarítani? Én tudok vasalni. Jó? Na de, nagyon jó. Már csak tud félfordítni házat. Jó. Ezek a gyerekek holnap, nőnappal főzni is fognak. Szóval azt mondtam nekik, anyukámnak csak ülni szabad, feküdni, apukával fognak főzni. Van is nekünk egy olyan tánc, amiben már az egyik kellék benne van, az a fakanál, aki abban a táncba táncol, az most bemegy, jó? Aki benne van a táncba, az a neve Mambó.